Volkswagen Caddybe előtte a következő olajcsere ideje. Először is Metabond Cleaner belső tér tisztítót öntöttem hozzá. 15 percig járattam különböző fordulatszámon. Ez az összes szutykot, kokszot oldott állapotba tart. Szépen kiengedtem, szűrőket cseréltem, olajszűrő, üzemanyagszűrő, levegőszűrő. Utána beleöntöttük a megfelelő mennyiségű, természetesen Metabond olajat, amit kér a gépkönyv, és most pedig hozzáöntöm a Metabond Eco-t. Én mindig hozzáöntöm a 2,5 decit, mert szeretem az autómat, szeretem a pénztárcámat, így lényegesen kevesebbet fogyaszt. És ezzel meg is történt a olajcsere. Célszerű felmelegíteni a Metabondot előtte, forró vízbe állítottam, jól felráztam, és